Tisztelt kazahsztáni barátaim, kedves hallgatóság! Ladányi Ágnes vagyok, és forró üdvözletemet küldöm Önöknek Budapestről, Magyarország fővárosából. Nagy örömömre szolgál, hogy felolvashatom a kazak nép nagy költőjének, bölcs gondolkodójának, Abaj Kunanbajulinak örökérvényű művét, a Vers a szavak királya című költeményt. A vers szavak királya. A vers szavak királya, szavak java. Helyére kerül mindegyik darabja. Könnyed nyelvezetű, szívmelengető, egyformán csiszolt mindegyik oldala. Ha mocsok akad bizonyos szavakban, az a költő szánalmas és tudatlan. Sok versmondó és hallgató nem érti a szót, a verset, hisz pallérozatlan. Szép verseket mindenki tud vitatni, ha remek is, és sokat képes adni. Belül arany, kívül ezüst szavak javát, melyik kazakfi képes összerakni.